nem sír, a másik meg nevet. Megmondom, hogy miért. Mert valaki erről a mai szemináriumról hiányzik, akinek, ti itt vagytok, akinek az álma volt ez a mai nap. Biztos mindnyájan tudjátok, hogy ki ez az úriember, Szabó Józsi. Így van. Reméljük, hogy nagyon jól érzik magukat Ausztráliában. Úgyhogy biztos 100%. Ugye Józsinak dérelgetett nagy álma volt, hogy valaha a Forever Living Project Magyarországon elindul. Ez az álma valóra vált. Hatalmas nagy álma volt, hogy felső szponzora Rolf Kipnek a módszerét és elképzeléseit itt Magyarországon is valóra tudja váltani. És mint tudjátok, ugye Rolf Kip ma Európa vezető gyémántzafér menedzsere, és ő hozzá tartozunk tulajdonképpen 99,999%-ban, mert hát itt van Ungár Kata az angol csoportról, welcome Kate, és Szabó Józsinak ez volt a hatalmas nagy álma, hogy egy hatalmas nagy üzlethez egy hatalmas nagy külső trénert dolgoztassunk meg, aki nem más, mint Európa vezető network marketing trénere, aki megcsinálta már azt, ami előtt mi állunk. Senki közülünk nem dolgozik 10-20 év óta hálózati kereskedelemben. Én úgy érzem, hogy bőven van mit tanulnunk. Az én kérésem az, hogy mindenkinek percegjen a kezében a toll, a papíron. Én bevallom nektek őszintén, hogy ezek azok a képzések, amit becsületesen végigjegyzetelek, és utána heteken, hónapokon keresztül ebből élek, és próbálom meg továbbadni. Nos, a mai nap egészen biztos, hogy mindenki sokkal, de sokkal gazdagabban fog hazatérni. Nekem egyetlen egy álmom, vágyam volt, amikor... köszönjük szépen a zenét, majd mindjárt egy táncra perdülünk. Nem kérjük a zenét, köszönjük. Egyetlen egy álmom volt, amikor az előző Strahovec képzésem elhoztam magammal a fényképezőgépemet, és lefényképeztem Strahovec urat, és utána csináltunk egy közös fényképet. Hát megmondom őszintén, lehet, hogy azok az emberek, akik ott voltak, fölállnának egy másodpercre? Érdekes, megint itt vannak. Adta 700-át. Tehát ezek azok az emberek, akik az összes ilyen jellegű képzésen itt voltak. Na most akkor mi hoztunk egy döntést. Elhatároztuk azt, hogy legalább 300 ember fog részt venni ezen a képzésen. Csináltunk egy közös fotót Strahovec úrral, az FLP győztesek klubjának fotóját, ugye megalapítottuk az FLP győztesek klubját, és eldöntöttük azt Szabó Józsival, Nagy Katival, a többiekkel, akik ott voltak, hogy minél szélesebb körbe eljuttatjuk ennek a nagyszerű embernek a tudását. Én most így képletesen hadd adjam át Strahovec úrnak ezt az újságot, hogy betegye archívumai közé, és megköszönjük Szépné Keszélyévának a cikket, amit írt. És fogadjátok nagy szeretettel, nagy tapsal, Mihály Strahovec urat! Dann nehme ich das Mikrofon. Was? Brauchst du eines? Ja, ich brauche es. Da bitte. Was tut Jetzt. Einen wunderschönen guten Morgen von meiner Seite. Szép jó reggelt kívánok a magam részéről. Aha, Sie sprechen nicht mit mir. Nem beszélnek vele. Okay. Wir fangen nochmal von vorne an. Er ist jetzt soweit. Kezdjük az elejéről. Einen wunderschönen guten Morgen. Szép jó reggelt kívánok. Und ich dachte schon, Sie reden nicht mit mir. Tehát akkor beszélnek velem? Ich bin ungeheuer beeindruckt, wenn ich das sehe, was ich gerade sehe. Lenyűgöz az, amikor megérkeztem, hogy mit láttam itt. Wo ich heute mit dem Taxi gekommen bin, dachte ich zuerst, ich bin in der falschen Veranstaltung. Amikor megérkeztem a taxival ma reggel, azt hittem, hogy rossz rendezvényre jöttem. Beim letzten Mal haben wir uns getroffen in der FLP-Zentrale. Legutóbb az FLP központban találkoztunk.
Eine kleine verschworene Gemeinschaft von 3 Dutzend Leuten. Nagyjából olyan 3 tucat ember kellemes közösségében. Und wenn ich jetzt sehe, was daraus geworden ist, wow. És ha azt látom, hogy ebből mi lett, hát azt mondom, hogy na ez igen.